a minősítésekről csak egy pár szót, hisz GMP minősítéssel rendelkezik a termék, vagyis tényleg a legjobb termék, a legjobb minősítések vannak a terméknél, a GMP, a kosher és a halal minősítés. Vagyis a legjobb minősítések, amik vannak a világon, az megtalálható a termékünkben, hisz a cég azt akarja, hogy minél hamarabb érezd meg az óceán erejét, hisz 2003-ban kutatták a daganastos betegségeknek az ellenszerét, és Dél-Koreában rátalált a vezetőnk, kombu és mekaba, ez a kétféle alga, és úgy néz ki, az egyik ilyen kis levelek, a másik pedig hosszú 6 méteres levelek, és a legelső a világon a cégünk 46 éve működik a nemzetközi piacon, nagy holdingoknak, gyógyszergyártó cégeknek gyárt, hisz a legnagyobb mennyiségű fuköldán gyártja a világon ő, és a termékünkből erőteljes fuköldán van, és a fuköldánban pedig erőteljes elfokozós foszfát csoport, ami azt jelenti egy poliszakarid, vagyis egy menü a sejtek számára. Vagyis minden benne van, amire szüksége van a sejteknek. Nem hisz több mint 2000 tanulmány készült független orvosoktól, tudósoktól, független laborvizsgálatok, kórházi klinikai vizsgálatok, és rávilágítottak hihetetlen erejére, ami beindítja az öngyógyító folyamatot. Vagyis mi nem gyógyítunk, ahogy a többiek szoktak ilyeneket mondani, vagyis nem mi, hanem a termék elindítja az öngyógyító folyamatot, ami 35 év felett már kezd lassulni lefelé. És az orvosok és a tudósok egyhangúan azt mondják, hogy ez 100%-os teljes értékű táplálék, amit a liszt meg a cukor, és első számú táplálék. Miért is első? Mert beindítja az elsődleges funkciókat. A másodlagos funkciókat érzed, amikor itt fáj vagy ott fáj, az elsődleges viszont nem. Na nézzük, mi az elsődleges funkciók? Hát napi sejttisztítás. Általában azt szokták mondani, hogy fél évente kéne egy méregtelenítés. Nem így van, napi szinten. Ugyanúgy, ahogy eszel, iszol, lélegzel, napi szinten arra szükséged van, ugyanúgy a napi sejttisztításra is, ahogyan beindítani az apoptózist, vagyis a rossz, megváltozott sejteket, másképpen rákos sejteknek még szokták nevezni, kitisztítani és helyet adni az új sejtek születésére. Növeli az ősejtek hatékonyságát, vagyis beindítja. Nem olyan, mint más cégeknél ajánlanak nektek, hogy valahonnan adunk neked más őssejteket, nem, a saját őssejteket elindítja. Ugyanúgy bekerül a hajszálelken keresztül az aktividán a szervezetben, és elkezd keresni, és helyreállítja a szervezetet. És nálunk olyan, mint a kínaiak, ahogy mondják, a test a teljes komplex, nem olyan bogyókat ad a szívre, a májra, a vesére, az immunrendszer és sorolhatnám, mire 50 éves vagy, már egy 20-30 fajta táplálékkiegészítőt kellene fogyasztani. Nálunk egyetlen egy táplálék van, vagyis 100%-os táplálék. A víz, a levegő is a táplálék lehetne jobb, a vizet azt már megszoktuk, veszik a boltokba, levegőtisztítót esetleg otthon. Táplálékot is meg tudod venni, hogy egészséges életmódot éljen minden napra. Elég drága, de az Actividánnal itt is tudsz spórolni. Ugyanúgy szintén, ahogy a kis motorunk nehezen tudja a sűrű vért pumpálni, nem hiába az orvosok ezt tudják, hogy sűrű a vérünk, és aztán elküldenek egy vérvételre, és nyomatják belénk a vérhigítót. Nálunk az Actividánban nem vérhigító van, hanem beállítja a vér minőségét, a helyes vérminőségét helyreállítja. Vagyis, ha sok a trombocita, akkor sűrű a véret, ha kevés, akkor híg a véret. Vagyis beállítja a minőségét, hogy szépen tudjon csordogálni, és könnyen tudja pompálni a kis motorod a véredet. Vírusellenes hatás, gomballenes hatás, gyulladáscsökkentő és sejtregeneráló, amit helyreállít ugyanúgy szintén. A porcokat itt egyet állnak meg, hisz jön a tavasz, kimennek a mezőkre dolgozni, vagy otthon valahol a kertbe, úgyhogy ilyenkor általában nagyon fájnak az izületek, meg dagadnak a lábak, vagy avval számolnak be, hogy nem fájnak az izületek, és nem dagadnak a lábak. Véd a sugárzástól, elektroszmogtól kezdve, mikrohullámsütő és wifi-től is. És aztán meg szokták kérdezni, Gyula, egyáltalán lehet-e használni a táplálék kiegészítővel a gyógyszeret?
Nem lehet, hanem kell, hisz jobban felszívja, és amire szükség van, azokat felszívja a szervezetet. Univerzális termék, inkább azt mondanám, univerzális kozmetikum, hisz belülről állítja helyre a bőr minőségét. Amikor kimegy az otthonból, akkor a tükör előtt jó kis finom krémeket, az Actividán viszont belülről feszessé teszi, rugalmassá teszi a bőrt, kisimítja a ráncokat, korrigálja a pigmenthiányt, és eltávolítja az öregedési foltot még másképpen, és nem csak azt, hanem hajat is dussabbá teszi, és kezd visszanyerni a haj színe. Itt csak egyetlen egy ilyen terméktapasztalatnál állnak meg. Kórházakban nem sok mindent tudnak tenni a tüdővel, nálunk van egy 2 hónapos tapasztalat. És ennek a mamának is nem tudtak segíteni a kórházba, hisz gyenge volt a szíve, nem tudták amputálni a lábát. A lánya azt mondta, nem, anyuka, én hazahozlak kívülről, belülről, használta az Actividánt, és lám, csoda történt. Csoda a szervezetünk, hogy helyre tud állni. Ugyanúgy szintén a fiatalembernek a 2 ujját kellett amputálni. Most már autót vezet, jár horgászni. Az aurát is nagyon sokan szokták figyelni. 25 volt, amikor elindult, vagyis alig világított, és 83 lett, vagyis majdnem 100%-os. Én azt mondom, ez csoda tényleg, hogy a szervezetünk helyre tud állni. Hogyan kell fogyasztani, ezt meg tudjátok állítani, meg tudjátok nézni. 1 éves babáknak is már lehet használni, anyukáknak, szoptatós anyukáknak is több lesz a tej, és ahogy szoktam mondani a Csilluka a szőrös kedvenceknek, de nem csak a szőrös kedvenceknek, vagyis a háziállatokról se feledkezettek meg. És ide értünk egy nagyon szép részhez, hogy 600 milli van nálunk egy tasakban. Más cégeknél próbálkoznak kapszulákba önteni ezeket. Ha megnézzük, hogy 30 kapszulát 20 milli kell hozzá, vagyis nálunk egy tasakból akár 30-at, akár 20-at, akár 15-öt lehet, de nálunk komolyan, teljesen 600 milli van, vagyis nem 12 kapszulát kell bevenni, meg nem 30-at. Amikor én 6 tasakkal fogyasztottam, akkor nekem 6x30 kapszulát kellett volna megenni. Még belegondolni is rossz. Máskülönben 1 hónapra is elegendő a termék, ha nincsen olyan komolyabb bajom, mint ahogy nekem volt, tüdőembólia, és sorolhatnám még. És meg szokták kérdezni, mennyibe kerül egy havi adag? $69, de ha 2 veszel, már olcsóbb, ha pedig veszel egy nagyobb tasakot, akkor $77 takarítasz meg, és $49 kerül a 69-es csomag. Minél nagyobb a csomag, annál nagyobb a megtakarítás, és annál nagyobb az ajándékok, mert itt már ajándékokat kapsz. Hogyan lehet fizetni? Bármelyik országból lehet, bármelyik nyelvre vagy zászlóra rákattintasz, azon a nyelven jelenik meg. PayPal-al lehet fizetni, kriptovalutával, USDT, TLC hálózaton fut, utána Visa Electron, Maestro, Mastercard, American Express, Discovery és Union Pay. És bármilyen valutával, bármilyen kártyával lehet nálunk fizetni. És bármivel. Úgyhogy nagyon könnyű. Más országokban az IMS és a UPC szállítja teljesen ingyenesen, nálunk viszont unión belül a DPD szállítja, 3 és 7 nap között általában szokott megérkezni a csomag, express szállítás fizet a cég, hogy minél hamarabb érezd meg az óceán erejét, más cégeknél pedig ilyen $1 szállítást végeznek, ami azt jelenti, hogy 1 hónapig, 3 hét, vagy 1 hónapig vagy attól többet is válsz. A track kódot, nyomkövetési kódot tudod figyelni az irodádban, jól töltsétek ki a címeteket, mert van, aki még megfeledkezik a településről is. E-mailt fogtok kapni a DPD-től, és